András! András! Micsoda? András, kelj föl! Te ki vagy? Én te vagyok a múltból, a hosszú hajó éned. Mi? Elfeledtél engem. Dehogy! Elfelejtetted, hogy ki vagy, tehát elfeledtél engem is. Nézd mélyen önmagadba, sokkal több vagy, mint ami lett belőled. Várjál, ez az oroszlán királyból van? Nem. Nem. Szerintem igen, nem. Amikor mufasza megjelenik. Nem, az nem az oroszlán király. Szerintem Andris, mindegy, igen. Figyelj, nincs időnk. Azért jöttem, hogy figyelmeztesselek, nem kellett volna levágatni a hajadat. Mi van? Miért nem? A hosszú hajad a magyar tudásod titka, és nélküle lassan el is fogod felejteni a nyelvet. Úristen, olyan, mint a Sámson. Ja, és akkor ezért nem vagyok már kigyúrt állat se. Most már értem. Az soha nem is voltál. Hát... De vedd már komolyabban, Andris, nincs időnk, nem érted? Csak a hajad miatt néznek, csak a hajad miatt. Oké, ez már túlzás azért. Ja, azt hitted, vicces vagy? Szereted a Dallas-t? Szereted a Dallas-t? Magyarország és Amerika közti kulturális értések! Semmik vagyunk a haj nélkül! Ne viccelj már! És most hogy fogod játszani a női szereplőket? Andris, ne. Ne. Ne, aztán... Andris, ne! Ne vedd föl a fej... Andris! Andris, te... Az... Andris! Jaj, de szánalmas vagy! De mit csinálok now? Úristen, már kezdődik. A mai Isten. What's történik? Andris Grácorul nem szógyod érteni, miért racic miért nem állt érteni, Jugend? Mert dörtezhez packolódik fecerelten, Andris. Miért nem állt érteni, nem úgy újjál meg! Nem úgy újjál meg! No! Andris! I came from the future to warn you, do not cut your hair. You cut it? I cut it. No. Don't cut it. You cut it? I cut it. I'm not cutting it. You cut it? Don't cut your hair. I cut it. No! What do you want?